Sziasztok, üdvözlök újra itt mindenkit, sok szeretettel a csatornán, köszönöm, hogy itt vagytok. A mai napon beszeretném nektek mutatni az én kedvenceimet, parfümök, amiket a tavasszal én szívesen használok, vagy majd használni fogok. Kicsit átcseréltem a szekrényben, amiket eddig használtam az őszi és téli időszakban, azokat az illatokat hátratettem, és előre kerültek azok, amiket én most elő fogok venni. Igazi nőies karakterű illatokat fogok nektek most itt bemutatni, hogyha ősszel lennénk, vagy télen, akkor megint egy másabb illatkategória, vagy jegyek alapján csoportosítanám a parfümjeimet, de most tavasszal kimondottan egy nőies illatokat fogok nektek mutatni. Unisex nem igazán lesz itt. Haladjunk akkor úgy sorba, hogy a legolcsóbbal kezdem a drogériás illatokkal, és egyre feljebb a designer, amit parfümériákban lehet beszerezni, és utána pedig a legvégén a niche illatok. Az első egy drogériás illat, ami nem más, mint Elizabeth Ardennek a White Tea nevű eau de parfüm, és ebből is van nagyon sokféle a piacon, viszont ez nekem annyira friss, finom, nőies, virágos illat. Én mindig szeretem újra fújni, hogy intenzív és erőteljes legyen az illat, nekem ez nagyon fontos, viszont az árához képest szuper a tartósága, mint hogyha egy spába lennél, egy wellness hotelben, frissítő illat, kicsit virágos is, teás illat. Én nagyon szeretem ezeket az illatjegyeket. Egy tiszta illat, friss, kicsit virágos, a tisztaság és a nyugodtság érzését biztosítja nekem, amikor őt használom. Egy nagyon-nagyon finom, tetszik nekem, úgyhogy őt is fogom majd használni, legalábbis el is lehet használni, mert méretéből adódóan. Nagyon szeretem a teás parfümöket, és a következő is egy ilyen lesz, vagyis ehhez hasonló, amit az előbb mutattam. A parfüm pedig nem más, mint Jennifer Lopez Still nevű parfüme, amit megtaláltok a Rossmannban, a drogériákban is, és nézzétek meg az üvegét. Kupakkal vigyázni kell, mert nagyon-nagyon hamar lejön és leeshet. Hajlik inkább a virágosabb, mint a frissebb, de fás illatjegyeket is tartalmaz, tea illat, kis virágos, nagyon emlékeztet a bazsarózsára, abszolút tiszta illat, nincs benne semmiféle szintetikusság vagy alkoholt olcsó, én ezeket nem annyira szeretem. Ez egy nőies illat, mire végzek itt nagyon-nagyon jó illatok lesznek a szobába. Yes! Fantasztikus, tényleg abszolút az első fújás után egy tiszta bazsarózsa illat, aki szereti a rózsát, de ez egy finomabb. Mutatok majd nektek olyat is, ami egy erőteljes rózsa, de ez maga, mint hogy beleszippantanék a bazsarózsába. Nagyon-nagyon jó. A feljegyben Early Grey, mandarin, fehérbors, alma és rizs, szívjegy jászmin, gyöngyvirág, frézia, narancsvirág, rózsa, ezért nekem a bazsarózsás irány, és az alapjegyek a pézsma, szantálfa, borostyán, iris, enyhe borsos jegy, nagyon sok mindent tartalmaz ez a parfüm, és szerintem sokkal több, mint amennyibe kerül. Ezt egy kicsit, mint hogyha frissen bele szagolnék a kertben a bazsarózsába. Gyönyörű. Nem forgalmazzák ezt a parfümöt, nagyon régóta kivonták a piacról, viszont nekem ez egy nosztalgikus illat, mert amikor megjelent annak idején, szerintem több mint 10 évvel ezelőtt, én már akkor megvásároltam, és ez már szerintem a második vagy a harmadik üvegcse. Viszont aki keres, az talál, különböző oldalakon másodkézből ti is hozzá tudtok jutni, hogyha nagyon szeretnétek, vagy esetleg ismeritek ezt a parfümöt. Én imádom, és mutatom nektek, amiről beszélek, a Balenciaga Flora Botanica, és gyönyörű az üvege is, nekem nagyon tetszik, még van benne egy kicsi, amit én el fogok használni majd a napokban, vagyis most a tavasszal. Ez szintén csak egy rózsás illat, de nem az a tolakodó és nagyon intenzív rózsaillat, hanem virágos. És ezt szabad csinálni, mert én nem vagyok Hulk, én nem tudok molekulákat ölni. Annyira finom, nőies, mindegyikre ezt mondom, mert most leginkább a tavasszal a virágos és púderes és friss és fás illatjegyek, ezek gyönyörűek. Tavaszi kertben lennénk, egy botanikus kertben, ahol a virágok kinyílnak, erőteljesebb és intenzívebb, mint a másik kettő volt, úgymond karakteresebb. Vinted-en, különböző eBay
hasonló oldalakon, valószínűleg, hogy az ára már nem annyiba fog kerülni, mint annak idején, mert minél régebben kivontak egy illatot, ő egy 2012-es illat, és én már akkoriban is megvásároltam, többször újra vettem ezt az üveget, már csak egy kevés van benne, nagyon szívesen el fogom használni a tavasszal, és nekem ez egy nosztalgikus, örök kedvenc illat a kollekciómban. Mestermű, gyönyörű. Gyönyörű, nekem nagyon tetszik. A következő, amit szeretnék nektek mutatni, az nem más, mint Shiseido Everbloom. Én ezt ajándékba kaptam kedves nézőmtől, Erikától, és ez az illat szintén csak egy friss virágos illat lesz, és én ezt már nagyon sokaknál láttam, hogy a kedvencei, a mai napig lehet kapni a parfümériákban. Nekem ez az illat nagyon-nagyon tetszik, már egy jó ideje elkezdtem használni, még azelőtt, mielőtt még jött volna az igazi tavasz, és kisütött volna a nap, mert én már szerettem volna, és jó pár millit is használtam belőle. Egyébként nem volt el, amikor kaptam, de azóta még kevesebb lett, mert én annyira megszerettem. Őt már többször újra kell fújni a nap folyamán, kicsit veszít az intenzitásából, nem annyira tartós, mint mondjuk a Balenciaga. Nagyon illatos. Ő már frissebb, nem egészen a virágos és a rózsás karakterek dominálnak, hanem egy kicsit púderesebb illat, frissebb, nőiesebb, de ezekről az illatokról ezt szinte mindegyikről el tudom mondani, mert tavasszal ezek dominálnak leginkább. Elegáns, bőrközeli parfüm, tiszta illatjegyeket tartalmazó, frissítő, nőies Jimmy Choo Eau de parfümét, így néz ki az üvege, és én őt ajándékba kaptam Bernie-től. Egy gyönyörű, szépséges arany logó van rajta, a kupakját azt nem lehet leszedni, ezt így kell fújni, és az elején elkövettem azt a hibát, hogy mindig leszedtem, viszont, és már próbálom is, ez egy édes, gyümölcsös illat, de nem hajlik át abba a kategóriába, amit én már nem szeretek, a ragadós, édes tinédzser illatokhoz. Itt nagyon dominál a barack is, tavasszal egy szexi illatot, azoknak mindenképp ajánlom, hogy próbálják meg őt. Én már ajánlottam tovább is, barátnőm is megvette, és neki is nagyon-nagyon tetszett. Fej egy körte mandarin, szív egy tigris orchidea, kicsit virágos is, alapja egy karamellás tofi, pacsuli, borostyán, szantálfa. Egy érzéki, nőies és szexi illat, ez a Jimmy Choo. Nézzétek meg, hogy az üvegben is már érlelődött, és mennyire szép aranyszíne lett. Imádom ezt a parfümöt. Köszönöm szépen Bernie-nek. Bernie-től kaptam, úgyhogy nagy becsben használom is, mert már elég sok elfogyott belőle, és a mai alkalommal teszteltem először, úgyhogy még friss első benyomás, de szerintem ő is bekerülhet ebbe a kategóriába, hogy tavasszal biztos vagyok benne, hogy fogom használni. Biztos vagyok benne, hogy nagyon-nagyon sok nő kedvence, inkább jobban preferálom az intenz verziókat. Egy nagyon érzéki, édes illat, kicsit virágos is. Esti programokra, randira, meleg vaníliát is érzek benne. Finom, karakteres, ő is egy szexi. Amiben narancsvirág van és körte, azok az illatok nekem valószínűleg, hogy fognak tetszeni. 90 ml. Na most nekem ez egy boxban volt benne, amiben nagyon sok parfüm van még, és nem terveztem egy unboxing videót, vagy első benyomás parfümöket fújkálni és tesztelni. A legtöbbje designer, egy pár arab parfüm is van benne, és hogyha szeretnétek ezt a boxot, hogy teszteljük együtt, akkor nyugodtan írjátok meg nekem a kommentárba, de az az érzésem, hogy kicsit sok ebből az unboxingból. Következő parfüm, J'adore Dior, amit ajándékba kaptam Erikától. Gyönyörű illat. 1999 óta van a piacon, akkor jelent meg legelőször, természetesen már nagyon sok újításon és új formulákat és illatjegyeket vettek ki belőle, vagy épp adtak hozzá, esett át. Wow. Tetszik nekem ez az illat. Egy nagyon karakteres, erőteljes, érzéki, nőies. Ezt az illatot olyan nők viselik, akik tényleg tudják, hogy mit akarnak, és igazi boss lady-k. Nézzétek meg maga az üveg, én imádom ezt az aranyszínűt, amikor már megérik a parfüm, és sokkal tartósabb és intenzívebb lesz.
Imádom. Gyümölcsös, inkább virágosabb ez az illat. Feljegyben ilang-ilang, friss zöldjegyek, a szívjegy damaszkuszi rózsa, jázmin, alapjegyek szambak jázmin, puha, púderes és virágos akkordokat tartalmaz. Wow! Engem egyszerűen lenyűgöz, egy óriási virágcsokor, ami a luxust árasztja, és mutatja is, hogy igen, én itt vagyok, ahogy van az, úgy van, ahogy én mondom, egy boss lady illata, ez. Nem igazán tudom elképzelni fiatal korosztálynak. Végére tartogattam a legizgalmasabbat, vagyis számomra a níse kategóriát, ami bizony három darab van itt az asztalomon, amit szeretnék nektek a tavaszra leginkább megemlíteni. Na most általában a níse kategória nem mindenkinek való, ezek az illatok nagyon karakteresek, erőteljesek és intenzívek, és az első parfüm, ez is egy olyan, hogy valaki szereti, és valaki pedig abszolút azt mondja, hogy na, nekem biztos, hogy nem, és kezdeném, mutatnám az első, a márka a Diptyque Dawson nevű parfüme. Az üvege azért ilyen, mert egyébként átlátszó, viszont ez egy limitált kollekció volt még 2023-ból. Ez egy rózsaillat, és ez egy igazi rózsa illat. Szóval, aki nem szereti a rózsát, ezt biztos, hogy nem fogom neki ajánlani. Nekem sem a mindennapi illatom, minden nap nem tudnám használni, mert annyira erőteljes, karakteres és rózsa. Rózsa, nagybetűkkel rózsa. Próbálom nektek leírni, ami engem erre emlékeztet. És mindig szeretem, hogyha a parfümök visszarepítenek valami időszakra, nem csak egy parfüm, hanem élmény is. És ez a Diptyque parfüm annak idején, amikor ballagtam a 8. osztályból, középiskolából, akkor mindig kaptam csokrokat, óriási, hatalmas nagy virágcsokrokat, utána otthon vázákba tettük. Ezek a virágok ott egy kis légtérben, hogyha már állnak 3-4 napja, és ezt nem negatívként értem, de képzeljétek el azt az illatot, amikor bemész a szobába, és egy kicsit mélyebb virágillat, nem friss, abszolút, pont az ellentetje. Tubarózsa illat, ami virágos illat, erőteljes, karakteres, és mondom nektek, hogy milyen illatjegyeket tartalmaz. Feljegy, narancsvirág, rózsa, iris, szívjegy, tubarózsa, jázmin, rózsabors, alapjegyek pedig a pézsma, benzoé és fásjegyek. Nagyon-nagyon karakteres, erőteljes, intenzív, hosszantartó, egész nap, szerintem még másnap is. Igen, következő níse illat, én egyébként még Hailey Bieber által figyeltem fel rá, magára a márkára is, és erre az illatra, mert hogy ez az ő signature, az ő illata, amit mindig használ, és én nagyon kíváncsi voltam rá, ezért megrendeltem egy kisebb 7 ml-es, hogyha jól tudom, 7 millis ez a kis flakon, X Nihilio Flor Narcotic Eau de Parfum, hogyha jól mondom, és ez az illat, ez egy varázslatos, magával ragadó. Wow! Én egy kis citrusosságot kiérzek belőle, édeset, nagyon komplex, nagyon-nagyon és erős, intenzív, hosszantartó, azt hozzáteszem, hogy én ezt már használtam, nagyon óvatosan bánok vele, mert nézzétek meg, hogyha érezted már magadat a mennyekben is tovább. Citrusosabb, kicsit pestítőbb, tavaszra és a nyára ez tökéletes. Feljegy licsi, barack bergamot, szívjegy narancsvirág, jázmin és bazsarózsa, pézsma, fás illatjegyek és a moha. Gyönyörű! Ezek közül egyet vakon, akkor őt biztosan tudnám ajánlani, hogy nyugodtan. Aki esetleg már kicsit előrébb tart, ami az illatokat illeti. Gyönyörű. Ismeritek? Szagoltátok már? Nagyon-nagyon finom. És az utolsó parfüm, amit meg szeretnék nektek végezetül mutatni, egy én nagy kedvencem, az nem más, mint Maison Francis Kurkdjian parfüme, az Épon, ez egy rövidítés, és ez a parfüm már másodjára lett a piacra dobva. Először volt külön férfiaknak és nőknek, utána egy ideig abba hagyták a gyártását, senki nem hitt benne, hogy még valamikor visszajött a piacra, de a tavalyi évben, vagy a tavaly előtti 2024, akkor újra megjelent ez a parfüm, nagyon-nagyon sok jót hallottam róla, rengeteg kedvences videóban láttam, akiket én szeretek, maga a csomagolása is ilyen egyszerű, de nagyszerű, letisztult, gyönyörű a púderességet. A hintőpor egyből valami hasonló, ami
és ez a narancsvirág, a Neroli narancsvirágnak köszönhető, ebben is természetesen benne van. Úgy érzem, hogy az egyik kedvenc illatjegyem, hogy megvásároltam úgy, hogy nem tudtam, hogy mit veszek meg, de szerencsére, hogy bejött nekem is, hogy mennyire az én illatom ez, krémes, púderes, virágos, friss, gyönyörű illat, és egy kicsit édes is. Egy férfias illatjegynek mondanám a levendulát, de amikor beleteszik női parfümökbe, akkor az valahol szexis nekem. És ebben is megtalálható, a luxus érzését kelti. Nézzetek utána, tényleg, hogyha szeretnétek, bátran tudom ajánlani. Pedig még tudnék nektek sokkal többet is ajánlani és mutatni, de szerintem ennyi elég a videóban, ez a 10 parfüm, és itt van mögöttem, mert most belenézek, mi van itt a háttérben? Egy arab parfüm, ami hiányzott ebből a kollekcióból, pedig én szeretem az arab parfümöket is, és itt van egy, amit én, én nem tudom, hogy ezt hogy csinálják. Lattafa márkát, Hair Confession, ami a nőknek van, a feketében pedig a férfiaknak, azt is be fogom szerezni, nem csak a páromnak, hanem nekem is, mert állítólag az is bombasztikus, és mert ez tetszett nekem, én ezt megvásárolnám ajándékba is, úgy, ahogy ezt is megvásárolnám ajándékba, és Jennifer Lopez, őt is megvásárolnám ajándékba, szerintem be kell rendeljem. Még kókusz, leginkább a nyárra is, de most a tavaszra is egy friss, finom, kókuszos illat. Még őt is tudnám ajánlani nektek a tavaszra, hogyha kerestek egy tavaszi arab parfümöt, akkor Lattafa Hair Confession. Finom illat, de már én annyit beszéltem a parfümökről, hogy esetleg majd őt egy másik videóban. Itt volt a háttérben, és most vettem észre, hogy hoppá, ez nem egy dekoráció, hanem egy parfüm, de szerintem annyira passzol ide, hogy ide is tettem. Imádom ezt a parfümöt, én nem tudom, nézzétek meg! Hát mutatom nektek még egyszer, így leveszed a kupakot, és ilyet tervezni, ilyen olcsó áron, ennyit terveztem ebbe a videóba ma, szerintem nagyon sokat beszéltem, és mutattam nektek, hogyha lenne bármiféle megjegyzésetek, kívánságotok, bármi, amit el szeretnétek mondani, nektek ezek közül melyik van meg, vagy mit tudnátok nekem még javasolni, hogy nekem is tetszett, próbáljam ki, én nagyon-nagyon örülök neki, és tényleg fogadom szívélyesen, mert én általában meg szoktam fogadni, hogyha valaki, meg főleg ti írtok nekem, akkor én azt mindig megnézem, mindig megrendelem. Ha szeretnétek látni az unboxing videót az új parfümjeimmel, ami itt van egy jó pár, akkor azt nyugodtan írjátok meg a kommentárba, vagy esetleg külön egy arab parfümös videót, nagyon-nagyon szívesen megcsinálom. Imádom a parfümöket, nekem ez egy hobbim lett, úgyhogy valószínűleg ide be fogom hozni ezt a csatornára, hogy többet is fogok nektek majd mutatni a jövőben. Rendben, köszönöm szépen, hogy itt voltatok és végignéztetek, hogyha tetszett, akkor én nagyon örülnék egy like-nak, fel lehet iratkozni a csatornára, hogy ne maradjatok le majd a jövőben is hasonló beauty videókról, és kívánok mindenkinek nagyon szép napot, szép hetet, napsütéses, ragyogó időt, maradjon így, bárcsak így maradna, mindig szépen és vidámon. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok, vigyázzatok magatokra, sziasztok!